Jó napot kívánok! Ez itt a Bura válaszol. Közérdekű kérdések, javaslatok az online térben. Az elmúlt időszakban újabb számos kérdés és javaslat fogalmazódott meg, amelyek közül kiválasztottam a legfontosabbakat, ezekre szeretnék most válaszolni. Az egyik lakótól érkezett egy bejelentés, egy panasz. Lakosként rendszeresen azt tapasztalom, hogy a város több pontján a vákumos rendszer gyűjtőaknáiból a szippantott szennyvizet nem a szennyvíztisztító telepen adják le, hanem a város közterületén a régi gravitációs csatornarendszer aknáin keresztül ürítik. Ez a gyakorlat erős bűzhatással jár, és felmerül a kérdés, hogy az egészségügyi és környezeti szempontból milyen kockázatokat hordoz. Mivel ez alapvetően a szennyvíz elvezetés a szolgáltatónak a feladata, ezért ezt a levelet továbbítottuk a szolgáltatónak, aki az alábbi választ adta, és ezt kérem, hogy hallgassák meg. Az időjárás komoly változása többször előidézte, hogy a vákuumhálózat a nagymértékű csapadék miatt nem bírta elszállítani a szennyvizet. Sajnos sok lakás csapadékvize szabálytalanul rá van kötve a szennyvízrendszerre. Június végén a Táncsics téri vákuumgépház vákuumszivattyúi a nagymértékű csapadék miatt leálltak. Jelenleg 3 szivattyú működik, a többi javítás alatt áll. A havária helyzet miatt ez az a helyzet, amikor a szennyvíz visszaáramlása telkekre, lefolyókba történik, ennek a megakadályozása érdekében kénytelenek voltunk a szippantó kocsikat igénybe venni a szennyvíz elszállítására. A minél hamarabb történő elszállítás érdekében engedélyeztük a szennyvíz leürítését a 2 aknába, ezzel a vákuumrendszer teljes helyreállításáig biztosítható, hogy ne alakuljon ki havária helyzet. Amennyiben a nagymértékű csapadék nem esik, és a rendszerben a szennyvíz olyan mértékben csökken, hogy az havária helyzetet nem okoz, úgy kötelesek a szennyvizet a szennyvíztisztító telepre szállítani. Jelenleg a szennyvizet a szippantósok a szennyvíztelepre szállítják. Az esetleges kellemetlenségekért elnézésüket és megértésüket kérjük. Jött egy következő kérdés, amely a Földesi útnak a közlekedését érinti. Ez azt jelenti, hogy a Földesi út úgynevezett deltai szakasza, a Delta Presszó, illetve a 42-es számú főútvonal közötti szakasza egyirányosítva lett, így az ott lakók nem tudják a város felől megközelíteni otthonukat, csak úgy, ha felmennek a 47-es főútra, és a Béke utca kereszteződésében megfordulva térnek le a forgalmas 42-esről. Megoldás lehetne az útszakasz kétirányú közlekedés engedélyezett lenne. A lakos által felvetett problémát már mi is érzékeltük, és levélben fordultunk a közútkezelőhöz. Tudni kell, hogy a Földesi út teljes szakasza a magyar közútnak a kezelésében van, tehát ő jogosult akármilyen táblákat kihelyezni, illetve a forgalmi rendet szabályozni. A megkeresésünk célja az volt, hogy az önkormányzat hajlandó lenne átvenni ennek a közútnak a kezelési jogát. Ezzel az önkormányzat, mint közút kezelője jogosult lenne feloldani az egyirányú közlekedést, és kétirányú közlekedésre tudnánk váltani. Ez az kell, hogy az önkormányzat a közúttól megkapja ennek a szakasznak, ennek a Földesi útnak a közút kezelői jogát. A mi kérésünk az volt, és most jelen pillanatban ezért nem született még megállapodás ebben, hogy szeretnénk, hogyha közútkezelő az átadást megelőzően ennek az útnak a felújítását, az aszfaltozását elvégezze, mert onnantól kezdve kisebb kockázattal tudnánk ezt átvenni, és abban a pillanatban meg tudjuk változtatni a közúti közlekedés szabályát, hogy ne okozzon problémát a Földesi utcán ezen a szakaszán levő lakosok részére. Következő kérdés, illetve több lakos is érintette, hogy az ő utcája nem került bele azon utcáknak a sorába, amelyeknek az aszfaltozása meg fog történni. Sokan kérdezik, hogy hogy alakult ez ki, miért került be ez vagy az az utca, és miért került ki ez vagy az az utca ebből a listából. Nos, szeretnénk hozzátenni, hogy minden ilyen esetben, amikor az önkormányzat pályázatot nyújt be, például a belterületi utak aszfaltozására vonatkozólag, akkor nem önhatalmulag az önkormányzat vezetése, nem a polgármester dönt, hanem az egyéni
körzeti képviselőket kérjük meg, hogy tegyenek javaslatot arra, hogy mely utcák aszfaltozását tartják ott a legfontosabbnak. Ezeket mi begyűjtöttük. Összehasonlítottuk a lehetőségeinkkel, hisz a tervezés során egy értékbecslés történik, hogy mekkora az a nagyságrend, mi az a hosszúság, mi az a négyzetméter, amit le tudunk aszfaltozni. Így alakult ki az az utca lista, amely a pályázatban megvalósult. Ahogy már a legutóbb említettük, 8 utcának a közbeszerzési eljárása már elindult, sőt ott már meg is érkeztek az ajánlatok. Egyelőre úgy látjuk, hogy a jelenlegi piaci trendeknek megfelelően a rendelkezésre álló forrásunk elég, tehát annak a 8 utcának az aszfaltozása biztosan meg fog valósulni. Sokan kérdezik viszont, hogy mi van a többi utcával. Nos, a helyzet az, hogy bár késedelmet szenved, de mindenképpen meg fog valósulni ezeknek az utcáknak is az aszfaltozása. Szeretném itt ebben a műsorban is felsorolni pontosan melyek az utcák, amelyek a belterületi utak fejlesztése során meg fognak újulni Berettyóújfaluban. Ezek pedig a következők: Nagyváradi utca, Malom utca, Bencúr utca, Balassi utca, Bethlen Gábor utca, Jászai Mari utca, Szemere utca, Lenkei utca, Kinizsi utca, Egressy Béni utca, Török Bálint utca, Sport utca, Tinódi utca, Battyányi utca, Besenyei, Csikász, Bátori, Ötvös, Nagy Sándor, Akácos, Belső-Major, Szabó Pál és Ladik utcák kerülnek bele. Ami problémát okoz a további 15 utcánál, az az, hogy egy másik pályázat keretén belül pedig csapadékvíz elvezetést végzünk ezeken az utcákon, és egybe kellett kérni, hisz mindenki láthatja, hogy ezek alapvetően keskeny utcák, és először el kell végezni a csapadékvíz elvezetést, majd utána lehet az aszfaltozást. Ezért azt a megoldást találtuk ki, hogy egyszerre írjuk ki ezeknek a kivitelezési, közbeszerzési eljárásokat a csapadékvíz elvezetés, illetve az aszfaltozási munkálatokra, hisz mindenki logikusan gondolkodhatja, hogyha külön írnánk ki, és esetleg hamarabb tudná megvalósítani az, aki a szerződés szerint elnyerte a munkát, az aszfaltozást, majd utána fel kell verni, hogy a csapadékvíz elvezetési munkálatokat is megcsinálják. Ez viszont egy rendkívül bonyolult közbeszerzési eljárás, és ezt a KFF, a közbeszerzési felügyelet, illetve a minisztérium, az irányító hatóságnak is vizsgálni kell. Ezért pici késedelem van, de egy biztos, a pályázatot megnyertük, a számla ott van, a számlán ott van a rendelkezésre álló forrás, most már csak az a lényeg, hogy zöld utat kapjon a közbeszerzés, és hamarosan kiírásra kerül a többi is. Valamennyi utcá, amelyet felsoroltam, le lesz aszfaltozva. Várjuk további kérdéseiket, véleményeiket, javaslataikat a muraközistván@berettyóújfalu.hu e-mail címre. A Mura válaszol rovatot folytatjuk.